Talán még egy év sem telt el azóta, amikor ugyanitt Eto partján mutattam be a megújult Sprock Team féderbotokat, amelyek immár 25 tagot számlálnak, eleget téve a modern féderbotos horgászat szinte majd minden elvárásának. A fejlesztő munka azonban egy percre sem áll meg, és a világ legjobb gyártóival karöltve folyamatosan újabb és újabb eszközöket mutathatunk be. Magyarország nem nagy ország. Az itt eladott horgászbot mennyiségek morzsák, még akkor is, ha több ezer darabról beszélünk, a Nyugat-Európában vagy tengeren túlon értékesített mennyiségekhez képest. Azonban hazánk horgászkultúrája és eredményei világviszonylatban is ismertek és jegyzettek. Így nyílik lehetőségünk arra, hogy eljussunk olyan botgyárakba, akik egyébként csak nagyon magas darabszám mellett, vagy nagyon hosszú várakozási idő után állnának szóba velünk. A modern, nagy távolságú féderhorgászat térhódításának köszönhetően egyre több gyártó készít e célnak alárendelt horgászeszközöket. Elérni az elérhetetlent? Akár ez is lehetne a Spro új távdobó csúcskategóriás féderbotjának a jelmondata. Ezeket a botokat kívánom most részletesen bemutatni. A Sprock Team Féder Master Carp Longcast féderbotok két különböző változatban, 3,9 és 4,2 méteres hosszban állnak a horgászok rendelkezésére. A méretet jelölő számok után található LC, azaz a Longcast, hosszú dobás magyarra fordítva egyértelműen jelzi, hogy ezek a botok valóban a nagy távolságú féderhorgászathoz lettek kifejlesztve. Mindkét bot extra heavy karakterisztikájú, 50-170 és 50-180 g dobósúly tartománnyal. Mindemellett meglepően vékonyak és kecsesek a bottestek, amely köszönhető a legjobb minőségű alapanyagok felhasználásának, amely nem más, mint IMT-9 Power Carbon alapanyag, és a bottest teljes egészében kevlár hálós erősítést kapott, amelynek köszönhetően az átmérőt tovább lehetett csökkenteni. Nem kérdés, hogy ezekkel a féderbotokkal megfelelő dobótechnika alkalmazásával akár 130 méternél nagyobb dobótávolságokat is el tudunk érni. A legnagyobb dobótávolság elérése mellett a bot megalkotása során az is egy fontos szempont volt, hogy mindvégig megőrizze a féderbotos jellegét, és a halak fárasztása során legyen az bármekkora, az igazi élmény nyújtson. A távdobást egyértelműen segítik az új típusú, extra keménységű KV Lowrider szikgyűrűk. Ezek ráadásul nem a megszokott 90 fokos szögben kerültek a botra felrögzítésre, hanem, mint a jól látható, a bottest felé előre kicsit meg vannak döntve. A dőlésszög a 90 fokhoz képest 24 fok, így a bottest és a gyűrűkeret által bezárt szög már csak 66 fok. Nagyon érdekes, de egyértelműen mérhető, hogy ezzel az új típusú gyűrűsorral a hagyományos gyűrűkhöz képest minimum 5-10 méterrel növelhető a dobótávolság. A bot végleges paramétereinek a meghatározása során megvizsgáltuk azt, hogy milyen méretű ósokkal használják ezt a leggyakrabban. Az nem titok, hogy egy távdobó botra egy 30-as, 40-es ósó nem való. A horgászok döntő többsége 50-esnél kisebb ósot nem rak föl az ilyen típusú botokra. Azért, hogy ezzel összhangban legyen a gyűrűzés, a gyűrű talpat is hosszabbra kellett tenni, tehát tulajdonképpen a gyűrűt egy kicsit lejjebb kellett helyezni. Ez az első 3 gyűrűn eléggé szembetűnő. Ennek köszönhetően az ósorról lepergő zsinór pont olyan szögben tudja elhagyni a gyűrűt, ami által a súródás minimálisra csökken, illetve nem tud például hozzáérni a bottesthez, amely súlyos méterekkel csökkenteni egyébként az elérhető maximális dobótávolságot. Természetesen nem csak az első 3, hanem a bottesten található teljes gyűrűsor, KV Lowrider, még a rezgőspiccen található gyűrűk is azok. Ezek közül talán a legérdekesebb a spiccgyűrű, amit érdemes közelebbről is megszemlélni. Látszik, hogy a legapróbb részletekre is ügyeltünk, és a spiccgyűrű olyan támasztékot kapott, amelynek köszönhetően a legdurvább lendítőerő mellett sem fog begörbülni, még egy nagyobb súlyú kosár súly alatt sem, illetve meggátoljuk ennek a peremnek, ennek a gyűrűkeretnek köszönhetően azt, hogy esetlegesen oly módon tekeredjen rá a spiccre a zsinór, aminek következtében a végén zsinórszakadás, vagy ne adj Isten, botspicctörés lenne. Minden bothoz 3 különböző erősségű rezgőspic jár, a legerősebb a piros színű, ez heavy jelzést kapott, a közepesen erős medium a zöld, míg a leglágyabb light jelzésű az pedig a sárga színű spicc. Az első 2 spicc az karbon, míg a leglágyabb sárga színű az pedig üvegszálas alapanyagú.
A botok spicce után ugorjunk át a botok nyél részére, ugyanis azok sem hétköznapiak, mint ahogy jól látható a kialakításom. A középső része mindkét botnak csupasz borítás nélküli. Ennek kettő oka van. Egyrészt a botok így egy kicsit kecsesebbnek, vékonyabbnak tűnnek, másrészt pedig fárasztás során az alkarunkhoz érő bottestnek köszönhetően sokkal közvetlenebb kontaktust tudunk a halakkal létrehozni, hiszen az alkarunkon, a kezünkön érezzük annak minden mozdulatát. A nyélhosszak kialakítása is hosszas kísérletező munka eredménye, amely során a 4,20 méter bot 61, míg a 3,9 méteres hossz 48 cm-es nyélrészt kapott. Ezekkel a precízen kimért nyélhosszakkal hasznosul a dobás során legjobban a lendítőerő. Bár úgy gondolom, hogy ezután a száraz bot bemutató után mindenkit az érdekel, hogy valójában mekkorát lehet ezekkel a botokkal dobni. Hát engem már nagyon sokszor láthattak a horgászok dobás és horgászat közben. Azért, hogy kihozzuk ezekből a botokból a maximumot, meghívtam egy olyan horgászt, aki fizikai adottságai révén, hát nem kérdés, hogy meg tudja mutatni nekünk azt, hogy mire képesek ezek a felszerelések. Szeretném mutatni a kedves nézőknek Víg Andrást, akivel ismerettségünk sok-sok évre nyúlik vissza, hiszen számos féderversenyen vettünk már részt közösen, hogy mindig azzal tűnt ki egyébként, hogy a legtöbb embertől minimum 20-30 méterrel dobott nagyobbat. András, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásomat. Örülök, hogy itt lehetek, és köszönöm szépen a meghívást. Hát András, csapjunk is bele a lecsóba. Ugye ezekkel a felszerelésekkel kell a dobást végrehajtani, onnan indul, látod azt a karikát a part mellett, onnan indítjuk a dobást, és a parttal párhuzamosan látsz sárga és pink színű botvillákat. Azok 120-tól 160 méterig méterenként vannak kijelölve. A vizen 3 darab dőlőbóját látsz. Az első a 120 méter, az a beugró. A következő 140 és a legtávolabbi 160 méter távolságban található. Hát meglátjuk, milyen távolságot tud bejuttatni a végszerelékeket. Én is kíváncsi vagyok az eredményre. Milyen az első benyomás? Gerinces, van egy kis látság is benne is. Elsőként a 4,20 méter féderbottal nézzük meg, hogy mekkorát lehet dobni. Ez ugye egy 35 g-os peletféderkosarat használunk végszereléken, ezt bordákig töltöttem, áramvonalasra gyúrva magát a gombócot, és hát persze az egész az úgy hiteles, hogyha kerül rá csali is. A csali az pedig egy lebegódódó fluoronász pelet lesz, csali tüskén felkínálva. Kész, komplett végszerelékünk. Tökéletes, kedves András. Rajtad a sor. András, mire figyelsz a nagy távolságú dobások megindítása előtt? Először is a féket. Azt teljesen megnézzük, be van-e húzva. Mi az optimális zászlóhoz? Hát méter körül. Tehát körülbelül mint ez, neked ez áll kézre. Körülbelül így. Második lépés, egy biztos támpont lábunknak. Azt a mindenségit kezdésnek. Ez hatalmas dobás volt. És ez még csak a bemelegítő dobásod volt. 144! Hallod? 144 méter elsőre. Aha, ez elképesztő. András, a bemelegítő dobásod volt 144 méter. Én úgy gondolom, hogy ettől még akár többet is lehet ezzel a bottal, ezzel a felszereléssel dobni. Ne sajnáld, húzd meg erőből. Gábor, nagyon jól mondod, sokan ott hibáznak, hogy nem merik eléggé meghúzni a botot. Mivel most a bot nem az enyém, ezért mindent beladok. Ez lesz a jó. Hallod? Ez túlment mindegyiken. 152! Hallod? A csali. Nem hallgatsz rám, Gábor. 152 méter. A csali. András, ezt nagyon nehéz szerintem már überelni.
Még a te fizikumoddal is. Megpróbáljuk, Gábor. Elkövetünk mindent. 152 méter. Ugye most annyit változtattunk, hogy a csali, bár most már kioldódott a kajából, de ugye amikor megtöltöttem, visszanyomtam a peremébe, az eredetőanyag peremébe, hát ez is már látod, ennyit számít. Minden apró részletnek jelentősége van, illetve hogy kérted, most ugye csak kizárólag bordákig töltöttem a kosarat. Mi már ugye mértük, ekkora kosárnak az össztömege eredetőanyaggal együtt 100-110 g között van. Ugye ez az a töltőtömeg, ez az a össztömeg, amivel úgy néz ki, a legnyobbat lehet dobni ezzel a bottal. Megcsinálom még egyszer azt, amit kértél, hogy a horgot csalival együtt ide nyomom az eredetőanyagnak az oldalába. Így jó? Nagyon jó, tökéletes. Hát András, úgy érzem, hogy kihoztad ebből a botból a maximumot, ami meghökkent, hogy 140 méter alatt egyszer sem dobtál. Most már sokadik dobás után ezt jól látjuk, miközben volt egy kiemelkedő 152 méteres dobás. Ez egyszerűen hihetetlen. Gábor, mostan először ez a bot a kezembe. Nem vagyunk még összeszokva. Meggyőződésem, hogy ez a bot sokkal többre képes, nem elérhetetlen a 160 méter sem. Hát András, ezt nagy örömmel hallom, de még a dobóteszt nem ért véget. Itt van a kis testvér, a 3,90 m hosszúságú féderbot. Erre egy 30 g-os metódflat féderkosarat raktam. Nézzük meg, hogy ez mire képes. Állok elébe. Természetesen a végszeléket itt is úgy használjuk, ahogy azt horgászat közben tennénk. A csali, ami jelen esetben egy spécikon gumikukorica, már rajta van a hajszálőkén. Ezt töltöm meg a szokott módon, először a bordákig, majd a felcsalizott horgot ráhelyezem az eredetőanyag kupac tetejére, és ezt egy vékony eredetőanyag réteggel lefedem. Íme a komplett bevetésre váró végszelék. András, te jössz. Ez se kíméld. ...128 méter volt a kezdődobásod a 3,90 m bottal, 30 g-os metódflat féderkosárral. Ez brutális. Még lesz a 140. Mennyi? 3 méter hiány, 140 méter. 137 méter. András, őszintén gratulálok hozzá. Nagyon szépen köszönöm, de még mindig van benne. Ezt te érzed, de ekkorát még ez a bottal senki nem dobott. Örülök neki. Nyilván ezt még tudnánk fokozni, hogyha egy gubancgátlós, bordás távdobó kosárral dobnánk egyébként. Itt az volt a lényeg, hogy metódflat kosárral mekkorát tudunk ezzel a bottal dobni, majdnem 140 métert. Így van. Gratulálok hozzá. Köszönöm. András, nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen kemény tesztnek vetetted alá a botjaimat, apait, anyait beleadtál, nem kímélted őket, és hát olyan fantasztikus dobótávolságokat értél el, amelyeket mi még talán soha. Élmény volt, hogy itt lehettem. Köszönöm szépen, András. Én is köszönöm. Rám pedig még egy újabb feladat vár. Mindezt horgászat közben éles körülmények közepette kell letesztelnem, remélhetőleg nagy halakkal.
Nap első hala, ráadásul nem is ígérkezik rossznak, de mivel a kapás elég agresszív volt, és a hal menekülés közben nem ad egyértelmű fejrázásokat, ebből arra következtetek, hogy ez egy termetesebb, akár 5 kg-ot meghaladó méretű hal is lehet. Sőt, akár még talán nagyobb is, titkorabban bízom. Víg András barátom megmutatta azt, hogy mire képesek ezek a fantasztikus botok, milyen dobótávolságokat lehet velük elérni, azonban van ettől talán egy még fontosabb paraméterük, hogy hogyan viselkednek hal fárasztása közben. Hogyan ölik fel a menekülő akár legnagyobb méretű hal erejét is. Ugyanis nagyon sok olyan bot van a piacon, amelyel kellően nagyot lehet dobni, de annyira rugalmatlanok, annyira kemények, hogy tulajdonképpen a hal fárasztás élményét teljes egészében elveszik. Itt jól látszódik, hogy a teljes bottest szükség szerint belegörbül a hal fárasztásába, hogyha azt szükségeltetik. Itt van már a stég előtt. Ez a legkritikusabb pillanat, és általában ekkor szokott a szépen lassan, óvatosan kihúzott, kifárasztott hal megvadulni, és sajnos leakadni. Tehát nagyon fontos, hogy ilyenkor is legyen még a botnak olyan rugalmassága, olyan látsága, amely képes ezeket az utolsó kirohanásokat tompítani, és végül a halat szágba segíteni. És megvan az első. Hát ez bőven 5 kg felett van. Hát úgy gondolom, hogy soha rosszabb kezdést nem is kívánhattam volna magamnak. Ez a gyönyörű, szép, számomra még ismeretlen tavon. Az előbb azt mondtam, hogy ez egy számomra ismeretlen vízterület, de ez nem jelenti azt, hogy nem rendelkezek sok hasznos információval. Nem túl rég Sipos Gábor kollégám és barátom horgászott itt, aki pont a szembelévő oldalon nagyon sikeres horgászatot tudhatott maga mögött, és ő mondta azt, hogy ezen az oldalon a patakmeder eléréséhez legalább kell dobni minimum 100 métert. Igen, itt van egy patakmeder, és ott egyértelműen lemélyül az ajzat, és abban találhatók a nagytestű, termetesebb halak, odahúzódnak be napközben. Amikor ezt így elmesélte, egyértelműen éreztem, hogy ez az ideális tesztpálya, ahol ki fogom tudni próbálni a botjaimat nagy távolságra történő horgászat során, és egy olyan nagyszerű helyszínen tudom tesztelni ezeket a felszereléseket, ahol eddig még én sem voltam. Egy jó fédelbotnak az ismérve, hogy milyen a kapásjelző rendszere, de azért ennek már csak bevágok. Meg is van. Hát úgy gondolom, hogy ettől határozottabban már nehezebben tudnál görbíteni a hal, még a legerősebb piros piccet is, úgyhogy a kapás érzékelés is csillagos 5-ös. Miközben nyilvánvaló, hogy ha a legérzékenyebb kapások érzékelésére is törekszünk, akkor természetesen használhatjuk akár a zöld, közepesen erős piccet is, amivel talán néhány méterrel csökken majd csak a dobótávolság. Én most mindkét botba a maximális dobótávolság érdekében a piros, tehát a legerősebb spicceket tettem, de mint ahogy az előbb is látszódott, tökéletesen jelezte a kapást. Talán még az előzőtől is nagyobb lesz ez a hal. Lassabban, komótosabban úszik, bár majd akkor fog kiderülni, amikor ide a part közelébe, hogy valójában mekkora. De az biztos, hogy ilyen csodálatos környezetben és ilyen erős halakra élmény a horgászat. A bot lényegesen többet bírna, tehát érzem, hogy sokkal erőszakosabban, hevesebben is lehetne egyébként húzni, fárasztani a halat, de soha nem voltam agresszív a halakkal, viszont egyértelműen céltudatos és határozott. Most az óvatosságnak az egyik oka az, hogy az itt kifogott halakról sajnos az is hírlik, hogy jó párszor voltak már horgon, tehát azért nem olyan egyszerű őket horogra csalni, viszont
A horogütötte seb sajnos eléggé látványosan látszik a szájukban, és hogyha olyan részre akad a horog, ahol már előzőleg valakinek a horga ott járt, akkor sajnos a fárasztás során, és ráadásul a legkritikusabb pillanatban, pont így a part előtti időszakban pattanhat ki a horog a hal szájából. Ezt mindenképpen szeretném elkerülni, és az utolsó kritikus időszakban a bot rugalmasságának a segítségével a halat úgy kifárasztani, úgy kivenni, hogy a legkevésbé erőltessem azt. Jó látni azt, hogy a bot milyen szinten megy a hal után, minden mozdulatát tökéletes módon leköveti, miközben ez sem egy kicsi hal. Most már csak ügyesen meg kellene szákolni. Micsoda szép tükörponty! Ez igen. Ez kemény csata volt. Újabb gyönyörű szép ponty. Hihetetlen, milyen erősek itt a halak. Hihetetlen. Apait, anyait beleadnak, hogy meneküljenek a horogtól, de azért végül a jobbik győz. Köszönhetően a jól összehangolt felszerelésnek. Akkor most már ideje is lesz megmutatnom, hogy mi került a kosárba, milyen csalogatóanyagokat használok. Azt nem hiszem el. Karikában másik botom. Ez hihetetlen. Egy újabb hatalmasnak tűnő ponty. Közben az eső újfent elerett, de ez mit sem számít, hogyha ilyen gyönyörű halakra horgászhatunk. Ráadásul most a nagy puskát, a 4,20 méter, legalább 120 méterre, vagy talán még távolabbra bevetett végszerelékemet húzta el. Hú, de kíváncsi leszek, hogy milyen méretű hal akadt erre. Ez még távol van a parttól, de már most morcoskodik. Már most méltatlankodik, hogy nem szeretne a part közelébe kerülni. És szágban az első tőponty. De szép hal ez is. Hát most már tényleg épp itt az ideje, hogy megmutassam, milyen csalogatóanyagoknak köszönhetem ezeket a szép pontyokat. A csali az egy fluo oldódó lebegő tüzes pontypelet, és abból is ráadásul a nagyobbik méret. Ez a 16 mm-es. Ezt fűzöm fel a horog hajszerelőkéjére. Ahhoz, hogy a megfelelő pozíciót és hozt megkapjam, egy kicsit távolabb engedem a horogtól. Ennek az oka az, hogy nagy testű halakra horgászom, így egyértelműen jobban akad, hogyha nincs közvetlen a horog mellé szorosan rögzítve a csali. A nagyobb holtjátékkal, a nagyobb testű halaknak a nagyobb szájába könnyebben tud belakadni ez a kicsi horog ebben a pozícióban. A kosárba pedig a Fluo Energy termékcsalád legújabb tagja, a csilis tintahal kerül. Főként peletet nyomok a kosárba. Úgy érzem, hogy ez még jobban szelektálja a nagyobb méretű halakat. A pelet beletöltése után nyomok egy kis szintén csípős csilis tintahal flueszenciát. Erre helyezem rá a csalimat, majd ezt egy kevés kertőanyaggal lefedem. Kész a bevetésre váró csípős halcsemege.
Ezzel az igazán szép és erős pontja szeretnék elbúcsúzni önöktől, és kívánom, hogy mielőbb éljék meg a fényelbotos horgászatnak azt az újfajta élményét, amelyet ezek az új eszközök nyújtanak. Hiszen most már, mint láthatták, nincs elérhetetlen távolság, illetve attól sem kell félni, ha egy kapitális méretű hal akad a horgunkra, hiszen ezek a nagyszerű botok rövid időn belül felőrik a legnagyobb kapitális pont erejét is.